Sziasztok srácok, én Gézu vagyok, ez lesz a legelső Minecraft videó, és ebbe a videóba legelőször hardcore módban fogok megpróbálni túlélni. Nyilván a videó addig tart, ameddig meg nem halok, vagy ameddig ki nem viszem, de gondolom addig, amíg meg nem halok. Be is generálódtunk. Profi Minecraftosokkal ellentétben én először csinálok egy ilyen földbevált lyukat az első éjszakára. Biztos, ami biztos. Ahogy fogalgás közben valami mob oda jöjjön. Creeper vagy akármi. Inkább az. Na jó, irány fát vágni. Egy viszonylag sikeresnek mondható favágás után megszereztem húst, úgyhogy már valamennyi ennivalóm van. Úgyhogy ez így jó. Na, a földbe vált kis lyukházamat, azt elvesztettem, de most lemegyek a bányába bányászni. Aztán meglátjuk, mi lesz. Először is bányászok egy kis követ, hogy legyen kőbaltám, meg kőcsákányom. Most miért ezzel vágok? Az egy nagyon jó kérdés, miért pont azzal vágok. Azt mondja, akkor kell nekünk egy kis bot. Hova egy bot? Jó, most csákányunk van. Na most vágunk. Vagy bányászunk. Na igen, a maradék szenet kibányáztuk. Vagyis hát még van itt, de hát elkezdett sötétedni. Na igen, most bányáztunk, szerintem ennyi elég lesz, és mivel besötétedett, és nem akarom, hogy megzabáljon valami mob, akkor itt az éjszakát szépen átalusszuk. Na sziasztok! A bányából ki kellett jönnöm, mert a mobok üldöztek, aztán igazából elvesztettem pár cuccomat, ne kérdezzétek, hogy. Aztán most így újra kezdtem. Pár dolgot már craftoltam. Én most megyek követ bányászni, remélem nem lesz semmi baleset éjszaka sem, mert hogyha megölnek a mobok mi a neve, igen, nem tudom, most szuper. A hardcore miatt ugye akkor meghalok, és vége a videónak, reméljük nem lesz ilyen. Jó, akkor most még kis fát vágunk. Jó, hát, most annyi elég lesz persze. Oké, átkraftoljuk, azt mondja. Átkraftoljuk. Oké, akkor megvan a csákány. Jó. Crafting table. Oké. Azaz van ott szén, azaz. Bányásszunk követ.
És miért van 2 crafting table-em? Na jó kérdés, miért craftoltam 2-t? Nem gond, azt mondja, hogy költségkelni, ez kell. Jó, meg vagyunk. Akkor ezeket kicseréljük azokra. Meg vagyunk. Azt mondja, oké. Az előbb láttam egy tehenet, de szerintem elment. Nem, ott van. Oké. Van már egy kis kaja. XP, na az kell. Jaj, csak le ne essek, jó, csak le ne essek. Nem tudom az, hogyan történhetett, esküszöm, nem én voltam a hibás. Na, az a sziget ott a cél, de először ezeket a csirkéket levadászom. Chicken? Itt van Steve, le a chickenje. Na. Bocsi, sajnálok téged is, meg a társadat is, de nincs más választásunk. Valamiből nekem is kajálnom kell. Most van rajtam egy kis éhség, de nem érdekel annyira. Nem tudom, miért eszek nyershúst, de mindjárt kisütöm. Hú, de jó bejött a húsízlát. Na, oda fogunk mi felmászni most. Jaj, mi ez? Sziasztok, malackák! Van elég húsim, úgyhogy ti most nem kelletek. Hát akkor jó van, ide nem jövünk, mert itt korom sötét van. Jó. Akkor meg vagyunk. Jó. Megpróbálok ráugrani oda, de úgy, hogy ne halljak meg. Na, ez sem úgy sokan. Akkor megyünk vissza. Jó, akkor itt az ideje, hogy bányásszunk. Ha most ennyi elég lesz. Ja, persze, ennyi elég lesz. Bahusika. Megyünk. Szia, Bori.
Nem tudom hova, de most megyek valahova. Hopszi, az nem én voltam. Hagyjál békén, Tapó! Hagyjál békén! Na, úgy kellett mi neked. Hát, sajnos meghaltam. Sziasztok srácok, vége a videónak, iratkozzatok fel, jövő hét végén új videó, sziasztok!